És akkor nagy szeretettel köszöntöm Markus Freytag Rhomberget, a Sommer képviselet forgalmazási vezető mérnökét, akinek az előadásával kezdjük a napot, építésmentes áramlásmérő technika címmel tart előadást. Aztán majd ezt követi a mérések kiértékelése Rhomberg Gábor osztályvezetővel, illetve várjuk Tóth Zoltánt, az Elkom Kft. Ügyvezető igazgatóját. Ő fog következni még a 10 óra 30-as kávészünet előtt, tehát kicsit átvariáltuk most a programot. Úgyhogy szeretném akkor felkérni Markus Freytag Rhomberget, illetve Krikovszki Sándort, aki fordítani fogja az előadását, hogy akkor tartsa meg az előadást. Köszönjük. Good morning everybody, thank you for being here and listening to our explanation and introduction. And Mr. Sándor will help me to translate in Hungarian. Igen, tehát üdvözöl mindenkit a Markus, és hogy így próbálok majd szinkron fordításban akkor technikai részleteket közölni veletek. So basically what we talk about is our company is called Sommer, and we talk about non-contact discharge measurement. So we say flow meter and discharge. Flow we say for small channels, and discharge for big channels and rivers. Tehát itt a Sommer cég képviseletében van Markus, aki érintésmentes technológiát mutat be. Az első volt egy egyszerűbb, kisebb műszer, amivel itt találkozhattok az ősdráva rendszerbe, illetve a nagyobb, ami az RQ system, tehát az RQ rendszer. Here very short about the location where we are and also the history why we make such sensors. Basically we are from Austria, but on the very western part of Austria. This one is Switzerland, Germany, Italy, and here is Liechtenstein. Tehát Vorarlberg, tehát Ausztriában a legnyugatibb csücskében helyezkedik el a Sommer cég. Ez egy kisváros, közel Svájchoz, Olaszországhoz és Liechtensteinhez. So this one is a big lake called Bodensee or Lake of Constance. This valley is the Rhine Valley. This is the River Rhine, the Alpine side. This one is Switzerland, this one is Austria, and here is Liechtenstein. Tehát Liechtenstein jobb oldalt Svájc, bal oldalt Ausztria és a Rajna választja. And here's our office, you can see next to the river. And historical water, snow, ice, that was the origin of our sensor development, and from there we started about 35 years ago. Tehát 35 évvel ezelőtt kezdték el a műszereknek a fejlesztését egészen tehát az alpi mérésektől egészen a... So we do have 3 segments: hydrology, meteorology, and then industrial application. Tehát 3 fő témával foglalkoznak, tehát hidrológia, meteorológia és ipari víz, szennyvíz. So we develop, design, produce, test and sell globally a lot of different sensors. These are all connected to snow. Tehát ezek a szenzorok, tehát a meteorológiai szenzorok, tehát mindegyik hómérésekhez kötődnek. And then meteorological sensors like hail, rain, precipitation, humidity, and so on. Tehát jég, csapadék, tehát mindenféle formájával foglalkozunk meteorológiával. And then finally the most important is connected to water. Whenever water moves, we measure. Tehát bármilyen víz mozgást azt ezekkel az eszközökkel érzékelnek. We started about 20 years ago, 18 years ago, to develop some very new thing, measuring water without being in the water, being outside. Tehát minden mérés, tehát 25 évvel ezelőtt kezdték el a radaros technológiát. So basically looking at water and automatically calculate the discharge. Tehát a víz felszínre nézünk, és automatikusan kiszámoljuk a vízhozamot.
So in the meantime, we sold in 110 countries around the world, thousands of units, and also very important references I will show you later. Tehát több ezer műszert árusítottak, és több száz országban, tehát közel 100 országban vannak műszereik jelen. We started with measuring rivers, so small rivers, big rivers, and rivers are very difficult. Tehát ezek a fajta folyók vagy vízfolyások, a alpesi folyók nagyon bonyolultak így, és ezért ezzel a radaros technológiával könnyebben mérhetőek. This is the river Rhine next to our office. Tehát ez a... So we measure with one sensor, we measure the discharge of this river as accurate as ADCB boat. Tehát itt a Rajna vízfolyást egy műszerrel mérik. So now I want to introduce you how it works. And basically what we have is we have a sensor with two radar built in. One radar is for the level. Tehát egy a szintet érzékeli, and one radar is for the velocity. Az pedig a sebességet érzékeli. And then inside the sensor is the model to do the calculation. It's all inside. Tehát a műszerben az a trükk, hogy ők modellt használnak a vízhozaméréshez. And this one is the most important page today. This one is the explanation why it works, looking at water and calculating. Tehát ez a legfontosabb aspektus ennek az előadásnak, tehát hogy modell alapján számolják ki a vízhozamot, hogy csak ránéz a víz felszínre és meghatározza a hozamot. We have two values. One is the water level and one is the surface velocity. Tehát egy a vízszint, egy paraméter és egy a felszíni vízsebesség. What we need to input into the system to tell him is the profile. The profile is the form and shape of the river. Height, big river. Tehát amit nekünk kell megadni a műszernek, az aktuálisan a keresztszelvény és a hozzátartozó, tehát egyszerű csőátmérő, vagy négyszögkeresztmetszet, vagy akár természetes. Having the water level, having the profile, we have the cross section, the wetted area. So tehát a nedvesített területünk megvan, hogyha megvan a vízszint és megvan a keresztszelvény. What we also measure is the surface velocity. Tehát minden esetben a felszíni vízsebességet méri. What we need is the mean velocity. Tehát amire szükségünk van a nedvesített keresztmetszetben a középsebesség. And this is now the special part. Someone developed a special model with algorithms over 10 years, 10 people to calculate automatically based on form and shape and roughness of the surface, the K factor, and K factor times surface velocity is mean velocity. Tehát a Sommer cég tehát a modellt fejlesztette ki. A modellhez egy speciális, vagy hát egy meghatározott algoritmussal számol, és minden nedvességet vagy érdességet beleértve. Easy explanation, you have a U-channel, you have a rock inside. Tehát, hogy egy egyszerű példa, tehát, hogy van egy U-alakú csatorna, és abban van egy kő. Rock. When the water level is high, the rock influence is low. Tehát amikor magas a vízszint, akkor a sziklának a hatása az kevés, tehát hogy nincs hatása. And as lower the water level gets, as more influence the rock has to create turbulences.
Tehát, hogyha csökken a vízszint, akkor a szikla hatása egyre jobban érvényesül, tehát turbulenciát okoz. And the model calculates this one for the rock, but also for complex river systems. Tehát, hogy ez a modell, ez arra alkalmas, hogy így a komplett keresztmetszetben vízhozamat számolja. So the whole is called continuity equation. Discharge is mean velocity times wetted area. Tehát So I repeat again. We have a sensor. He measures the distance between the surface, the sensor and the surface. Tehát van egyszer az elhelyezett eszközünk, a radarunk, és azzal meghatározzuk a víz felszín magasságát. And one time we do an adjustment. És egyszeri beállítással We tell him how deep it is here. So he knows the distance, for example 2 meters, and we tell him here it's 1 meter deep. So we type in 1 meter, press, adjust it. Tehát ha 1 méter magas a vízszint, és ha most 2 méterre van a felszíntől, akkor mi átállítjuk 1 méterre, és akkor ő ahhoz viszonyítva fogja mérni. We enter the profile, the cross section. I will show you later how. Tehát bele visszük a keresztmetszetet. Then based on the water level, he knows the wetted area, the cross section. Tehát a vízszint alapján akkor ő meg fogja tudni mondani akkor a nedvesített keresztmetszetet. He measures the surface velocity. Igen, tehát méri a felszíni vízsebességet. And then using the model, the algorithms, the machine learning, he calculates a k-factor and then outputs a mean velocity. Tehát egy belső algoritmus alapján a k-faktorral meghatározva használja egy learn, tehát egy tanult algoritmus alapján a sebességet. And whenever water level changes, new calculation, new calculation. Tehát mindig változik a vízszint, akkor új kalkulációt eszközöl. So basically we do have different models. This is the model you saw yesterday of 2 stations. Tehát ezt a modellt láttátok, ami 2 helyszínen volt elhelyezve. What's the big advantage? First, full radar technology. So we only work with radar. Tehát teljes tehát radar technológiával felszerelt eszköz. Some companies have ultrasonic, but ultrasonic is very temperature sensitive. Changing temperature, wrong measurement. Tehát az ultrasonic vagy a másik, tehát nem radaros technológia, az nagyon érzékeny a hőmérsékletre. And the second thing is radar can see through foam. It doesn't matter so much foam, it goes through. Tehát a radarnak mindegy, hogy van-e habzás a tetején vagy sem, tehát átlát rajta. And the third one is no blanking distance. That means the water cannot measure up to here. Tehát egészen a műszer aljáig mér. But this only when it's under water, it doesn't matter, it measures. Tehát nem baj, hogyha víz alá kerül, akkor is tud mérni. Maybe anytime when anyone has a question can interrupt. Tehát, hogyha bárkinek van közben kérdése, akkor nyugodtan megszakíthatja. És mi van, ha jég van? And what about of the ice? If it's complete close, cannot see. If this one is the river, and I have this part, no ice, this part, still can measure. I show you later a picture. Anything he sees, he takes the values, so this one not moving, this one not moving, this one moving, he takes this part for the calculation, but he knows the size. And based on the level, he knows the wetted area. Tehát, hogy mindent a profil alapján tud, amit bevittünk, és hogyha azon a ponton ő belelát a vízbe, tehát nem kell végig. Tehát, hogyha részenként van befagyva, és azon a részen belát, akkor nincsen semmi. A parti jég nem van befagyva, akkor nem tud mérni.
Tehát, hogyha fullra be van fagyva, akkor nem. So you always need to see movement somewhere. Tehát a mozgásokat, vagy hát azokat érzékeli a vízben, vagy a víz felszínén. És előbb említett, hogy a vízszint az nem gond a műszernek, hogyha meghaladja a vízállás magassága, hogy a műszer fölötti vízmennyiséget azt képes meghatározni, vagy az nem megy? After it reaches you mentioned the level, then can he determine the water, the upper up? No. No, that nem. So he goes till he's underwater. That's the reason you will always place him above the maximum water level. Tehát a maximum vízszint fölé kell helyezni minden. So you have a channel, and you know this one is the maximum here, so you try to be a little bit above this. Tehát, hogy a legmagasabb, tehát gondolom akkor ellen még, vagy hát arra. So the sensor is very smart. The sensor has special features built in. Quality check. Every time we measure, he checks himself how good the measurement is. Sorry. Még annyi, hogy mondjuk erős szélfújás esetén ugye hullámzik a teteje, de nem folyik úgy a víz, hanem csak ugye a szél fújja a tetejét. Akkor mi van? When it coming from a big wind from the surface of the water, Yes. but the water is not moving so Yes. fast, just very slow. Yes. And can he determine to obviously? Can you give me 5 minutes to explain? 5 perc múlva meg kifejti neked, jó? Odaér. Okay. So the sensor, yes. What about the floating sediments? For example, piece of wood. Anything. Anything. Okay. So we use this one also in the mining industry. We have installation in Chile where we do the mining slug on conveyor belts. So the sensor measures the mining slug. Doesn't matter as long as it moves. All right. It's what? Like in Chile, in the mining business, Okay, where they tehát take bánya. the minerals on conveyor belts, Okay. and it's there, and the sensor is on top and measures how much it is. Tehát Chilében most például egy futószallagon méri tehát nem vizet, hanem egy bányából kitermelt dolgokat. But it's special. So we have, anytime we measure, we have quality indication how good the measurement is. Automatic self-check is, whenever we measure, it will get a feedback, is everything okay? Or 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Meaning, you know what is wrong, you know what you did wrong in the installation, you know you need to adjust, like we had yesterday. We had parameter 14. 14. We adjust the water level, huh? Yeah. Tehát van adatminőség indikátorok, akkor ilyen automata önellenőrzés. Okay, go ahead. Then we have no minimum flow Tehát nincsen minimum. in height. So we start with 0, 0, 0, then 3 millimeter we can measure. Tehát And we 3 say, mm-től már tud mérni. yeah, we say about 15 centimeter in width. 15 cm szélességtől Mhm. tud. And biggest installation we have 1.5 kilometer wide rivers. Tehát a legszélesebb 1,5 kilométer széles. And most of our stations are remote, without power, battery and solar. Tehát a legtöbb állomásuk az ilyen ultra energiatakarékos. Maga a műszer is az. So the sensor is very easy to install. It has a little cube here on top. You can see the cube. Van egy You ilyen, can fix a pipe this way, you can fix a pipe this way, and that's all you need. többféle, One cable, and that's all. tehát egy kábel és egy felerősítés függőleges vagy vízszintes helyzetben. Ja? Machine learning. The sensor learns. So, for example, our installation is every minute, we measure for 1 minute. 1 minute and every minute. Yes.
Usually you do less because of solar system, you try to save battery. Oké, tehát itt most minden percben mér, és nincsen szünet. So, Tehát folyamatosan mér egy percig, utána beadja az adatot, és akkor mér. every measurement he gets millions of values. And then these values he remembers. Tehát minden mérésre emlékszik, And he's using the so-called most representative reflection. So here no movement, he ignore. Here movement, he takes this one. And then using for the calculation and remembers. And then start to create a rating curve. So he's learning. tehát folyamatos tanulása van az eszköznek, és tehát vízhozam görbét tud létrehozni önmagában. Again, example yesterday, the installation we saw, you have 5 times wrong measurement, so he checks, cannot be right, 2 times, 3 times, 4 times, you decide how many times. Then option number 1, alarm. Option number 2, use the last okay value, or option number 3, use the learn value. Tehát, hogy 5 mérés, tehát ki lehet válogatni, illetve ki is válogatja azt, hogy illetve meg különbséget tud adni, hogy melyik mérés jó. So if there's wind, and the wind influence from the surface, the measurement, and the senses cannot be okay. Then he try again, cannot be okay. Let's say 3 times, 4 times, 5 times, then he will use the learn value. Tehát, hogyha 3-szor rossz érték, vagy legalábbis a szél hatása okozza, akkor azokat eldobja. Okay. So basically here's an example Vagy legalábbis nem használja. of the data the sensor brings to you. We saw yesterday in the station, we connected the station and we saw. This one is self-check. So he indicates if there's any problem with here number, he will explain what the problem is. For example, it's installed this way. He will show, I don't know, number 3, sorry, you need to bring it at least 2 degrees in balance. Tehát, hogy meg fogja mondani azt, hogyha rosszul áll a műszer, akkor fordítsál rajta 2 fokot akár. Or yesterday he told us, sorry, something with the level adjustment is wrong, we need to readjust. Tehát igen, volt egy példánk, hogy 128 volt akkor, amikor még töltötték a vízállást, és közben 126-ot mutatott, vagy 4-et, és mondta, hogy akkor ezen állítanunk kell, de igazából a turbulens részben néz bele, tehát hátra kell telepítenünk a műszert, de még így is jól mér ahhoz képest. And to give you a little bit idea, from the sensor the output is indication of the quality of the measurement, Tehát az ellenőrzés az első. Level, velocity, flow calculated, learned level, learned velocity, total flow of you decide of the day, of the week, of the month. Tehát, hogy szummázott vízhozam is van, tehát hétre, hónapra, évről évre, tanult sebesség, mért sebesség, sok minden, tehát még a önellenőrzéshez is a jelszintek. Illetve, hogy opposite direction, tehát hogy milyen irányban folyik a víz, hány százalékában folyik visszafelé. You can always measure both sides. Tehát mindkét irányban tud mérni. And the opposite direction, maybe many of my clients use it to say if there's, let's say, 30% opposite direction, alarm, because the gate is blocked with debris. Tehát, hogy például 30%-ban már visszafele folyik a víz, mert le lett zárva a zsilip, és ott már földgyűlökedett a hordalék esetleg a víz felszínén, akkor megemelkedik, és akkor ezekből lehet látni.
So important. He always checks himself if everything is right, and he always looks how good the measurement is. Tehát, hogy van egy adatminőség, amit lehet látni, azt is ellenőrzi. How to input a profile, 3 options, predefined shapes. Tehát háromféle opció van, 3 elődefiniált alakkal. So pipes, circles, triangles. Option number 2, point by point. Tehát pontonként, tehát pont alapján bevitt keresztmetszetek. For this you need maximum 10 points. Tehát ennek az eszköznek 10, tehát maximum 10 pontot lehet bevinni a keresztmetszetre. For the bigger unit, we use in reverse, we use the ADCB board, use the data from the ADCB board as an Excel file, and then directly input into the system, and that's it. Tehát a nagyobbik eszközöknek, az RQ rendszereknek, azoknak tehát végtelen pontot lehet bevinni, tehát ADCP mérésből is az ASCII file vagy egy Excelből. For example, Drava River, we install in the bridge, some in the center. We take the ADCB board, the data of the ADCB board, load it into the system, and the installation is done. Tehát a Dráva ígyára akár föl lehet fogni egy műszert, és akkor a műszerbe bele kell importálni az ADCP által mért keresztszelvényt, és akkor pár beállítás is mehet a mérés. Bocsásani egy pillanat, lenne egy kérdésem. So I didn't completely understand what you said about this hooded debris. So, for example, you have a hooded debris in the cross section. Of course, it will change the flow pattern. So, based on the self-learning function, the instrument will drop all the measured values because of it won't be, so it cannot be because of the flow pattern changes due to the hooded debris in the cross section. The cross section can change. Of course, but the flow pattern also can change if you have an island or something in the cross section. That means the cross section change. So that's the reason why we say whenever you have springtime flood season, usually, then use ADCB board, make a new cross section and import it again. So we always recommend at least once a year update the cross section to follow this one. Because every river moves. Tehát egyszer egy évben érdemes felülírni a benne lévő keresztszelvényt a műszerben, vagy felülvizsgálni. Okay, so that means that actually not once a year, but every time it is changing. So that is to say, if it's a frequent flood event or something like that in it. Some rivers are always straight, some rivers lift. So some rivers are straight, some rivers live a lot. And as more it moves, as more you need to change. Oké, tehát mindenféle fajta vízfolyás van, tehát kanyargós, egyenes, stb. Tehát mindegyik változik, és ez miatt is. The sensor comes with a software, and the software basically you enter the data, the parameters. Tehát tehát a szoftverrel, tehát a műszerrel jön a szoftver is, amivel tudunk minden paramétert beállítani. Just when you measure, how long you measure, how often you measure, how you connect to your system, to a data logger, Modbus, whatever. And you have options of filters that you can eliminate spikes, you can eliminate additional issues about curves and so on. Tehát sokféle paramétert, még a szűrő feltételeket is be lehet állítani. So this one is an example of ADCB board value list and imported directly into a system. It's a small river. Direkt be lehet importálni akkor az ADCP méréseket, vagy a keresztszelvényt, bocsánat. We have the sensor, but if you want, you can use your data logger, you can use your Modbus system, SCADA system. Option 2, we can also provide the complete system.
Tehát saját adatgyűjtőt is lehet használni, itt a Drava rendszerben datakvával van összekötve, akár Modbus, SDI, RS485, de az MRL7-es adatgyűjtővel szokták összekötni gyárilag, mert akkor az távolról bármikor elérhető, és olyan, mintha a számítógép előtt lennénk, vagy az adatgyűjtő előtt. So switch cabinet with a solar panel and the system all connected. So giving the option of having data at any time, at every place, and being able to access with a phone, with a laptop, with any device. Tehát bárhonnan elérhetjük, hogyha még felhő alapú rendszerbe is feltöltjük az adatokat a saját adatgyűjtőn keresztül, vagy akár egy másik FTP-re. So we have this cloud system available where basically we take care of the client's data and the client can at any time access this data, but it's also possible to have it on the client server. Tehát a kliens, tehát az ügyfélnek a részére lehet saját FTP szerverre fölküldeni az adatokat, vagy ő általuk szolgáltatott cloud vagy felhő alapú rendszerbe, de akkor ők felelnek az adatbiztonságért. So basically our sensors are always made in a way they can be easy access into other systems. So they have analog, SI12, IS-45, so they're always compatible to other data loggers and systems. Tehát bármilyen adatgyűjtőhöz lehet hozzá kapcsolni az ő szenzorukat, de nyilván a saját adatgyűjtővel van összekapcsolva, akkor távolról bármikor elérhető. But we also have our own data logger, and the big advantage of our own data logger is the modem is built in, the solar charger is built in, you can connect all the sensors directly. Tehát az adatgyűjtőben, az MRL7-es adatgyűjtőben van a szolárpanelnak a regulátora, tehát nem kell külön vezérlő, oda kötjük be az akkumulátort is, meg a szolárpanel, vagy a napcellát, illetve a SIM-kártya egység is benne van. You can transfer data to a website, to a server, SMS, email. Tehát SMS-ben tudjuk még továbbítani, e-mailben a egyéb riasztásokat is. And the special thing is it's a two-way communication, so you can also access the sensor at any time from any place. Tehát bárhonnan elérjük az eszközt. Meaning I have here 10 sensors, my office, I connect to the sensor A, check, change parameters, say measure more, measure less, change something, go out, go to this sensor for my office. Tehát mindent irodából be tud állítani, hogyha belső adatgyűjtővel van felszerelve. So, now finally I want to show you some installation, some application around the world. As I mentioned, we have like 110 countries, we have installation of this sensor. Tehát közel 100 országban már telepítve vannak eszközei. For example, we developed a special bracket system to do an installation. Tehát van egy ilyen keretrendszer, amit... Manholes, because in manholes we need to be 2 people, gas detection, special security, special training, to do an installation of a sensor without going inside, because we can also measure small... Tehát ezek a csatornázási, tehát ilyen csatorna helyekre, ilyen belső gyűrűvel tudják felfogadni. It's a sensor, bracket system, 2 boxes, one for the data logger, one for the battery, then an antenna to it, and that's a complete station. Tehát ez egy komplett állomás, egy ilyen szennyvíz állomáson, vagy szennyvíz elfolyóban. Sorry. This should show the foam or the turbulence on top, doesn't matter. Tehát, hogy a turbulencia az nem számít. This should show how small it can be. So the level is being taken here, the velocity always goes to the front,
So we look inside the pipe into this direction and we take the velocity here. So even it's very small, it's maybe 2 liters per second. Tehát akár ilyen kicsi csőben is elhelyezhető. Or here an example, the foam, no problem. Tehát, hogy a habzás ez nem probléma. Here to show how easy an installation is, how to fix it. And this one I know is in Poland, but you can see how small it is. Ilyen pici helyen is elfér a telepítés, meg lehet. This one I know it's in Saudi Arabia, it's 10 meter pole here to go down to measure. Tehát ilyen 10 méteres hóznán van leeresztve. So it just shall show you totally different cross applications in any place of the world, and every place is different. Minden telepítési helyszín más és más. So this one is the bigger unit. The function and everything is more or less the same. The difference is this one has a limitation of 8 meter. Tehát ennek a funkciója szinte ugyanaz, mint ez a pici, csak... And 10 points for cross section. Tehát 10 pont van a limitáció ebben, a 10 pontot lehet bevinni. And this one we have option version 15 meter, 35 meter, 75 meter and 120 meters. Tehát 15 méter, 35 méter, 75 méter magasság, tehát különböző magasságú. So if you have a valley and a bridge and it's 100 meter, you can install here, look here and do a measurement. Tehát ilyen völgyhidakra is lehet telepíteni ezeket, azért fontos, hogy különböző mérési magasságokat lehet meghatározni. So this one is for hydrologists. Just as information, close information, you can always contact me direct or Mr. Chandra. Tehát ez az RQ rendszer, ez sokkal nagyobb folyókra lehet használni, és illetve több funkcióval rendelkezik, mint a kis testvény. We can detect hysteresis effect, change in riverbed, recognition of vegetation, change of a supercritical flow, and tidal effect. Tehát a hiszterézis, tehát maga a medernek a változásai, akkor hozzávetőleges, tehát a vegetáció, tehát növényzetnek a felismerése, és hogy subkritikál, tehát vízfolyás vagy áramlásokat, illetve just very short, what is hysteresis effect is a river, 1 meter high. So now the river go up or down, the discharge is different. So basically when the river go up 1 meter, is more discharge than the river goes down 1 meter, but always the same water level. Tehát meg tudja állapítani azt, hogy különböző vízszinteknél akár ugyanolyan víz, vagy különböző vízszinteknél ugyanolyan vízhozamot is tud, tehát hiszterézis alapján meghatározni. And change in riverbed or vegetation is change in cross section. Tehát means keresztmetszet változás. level increase, velocity increase, and the system can see. Tehát a vízszint változás és a sebességváltozás. Okay. Just very short, we also have compact solutions. Basically, there's the sensor, then there is inside the data logger, the battery, the connection to the solar panel. Here's the solar panel connected. The SIM card, everything is inside. So all you do is install the box here, the solar panel connected to it, enter the cross section, do the measurement, do the level adjustment, and the station works. That's it.
Tehát ez az RQ30 ADMS rendszer, ebbe az egy dobozban van minden. Az adatgyűjtő, a modem, a akkumulátor, és akkor külön a szolárpanel vagy a napelem. More information you can give, you got this sensor. Sorry? More information you can give because you got this sensor. Okay. At your house or at your office. So just history and reference. 20 years ago we started, then we developed, and then we got our first client, but everyone was reluctant to believe that the value is okay. And then it took us years and years and years in work. Two big reference, China government, only use our system, the complete Yangtze River Delta, the Yellow River Delta. We really have thousands of units there. Tehát a Kínában nagyon, tehát ott is elfogadottak lettek ezek az eszközök, és hogy nagyon nem hittek az elején benne, illetve az USGS-t, amit mondani fog. Or the other reference is USGS. Remember maybe 7-8 years ago the big flood in the Mississippi Delta? Tehát 7 évvel ezelőtt, amikor volt a Mississippi Deltán egy áradás. So now we have hundreds of units there, not to control the Mississippi, to control the complete Mississippi catchment area. So every stream coming into the Mississippi. Tehát a Mississippihez befolyó vízfolyásokra is vannak telepítve ilyen eszközök. Here's options we build when we are having no bridge. Tehát ahol nincsen híd, keresztező híd, ott ilyen alternatív megoldással használják. Or options using cables. So these are fixed cables and we fix the sensor. And yes, if there's wind and shaking, there's compensation inside. Tehát a mozgásra, tehát a dőlésre, gondolom, mint forgásra kompenzáció van. So basically this is a river when there's a lot of rain, it's full. When they also want to measure the very low value of flow, so they did concrete construction. So the sensor looks at this area. But no movement, so only recognize this. Tehát annak a kis vízfolyás részére van telepítve, és a kis vízfolyás, vagy kis vízhozamokat is tud regisztrálni. So this one is again a bridge or crane. This one is quite easy. You fix it here, then you move it outside, and it's above the river. Tehát ezek ilyen kifordítható vagy ilyen konzolos megoldások. And this one is the example I mentioned before. It comes close to ice. So this one is a drainage channel of so basically of Singapore. So basically, I know this place very well, and you go there, and this one is maybe 20 liters per second. Tehát ilyen 20 liter per szekundum körülbelül. So I went over the bridge. I went to have some food. Heavy rain. 1 hour later, it was full. Tehát egy órával később már majdnem tele volt a csatorna. And then it's somewhere 30 cubic meter per second. 30 köbméter per szekundum folyt utána. The sensor looks at this area. Here, no movement, ignore. Here, no movement, ignore. So only here, he gets good reflection, and he only uses this one to do the calculation. Tehát körülbelül igen, azt említette, hogy 12-től 20 pár fokig néz bele a műszer, egy ilyen kis plecsnin, de a jobb bal oldalt nincs mozgás, ezért azt eldobja, a középsőt pedig használja. So it's just some samples around the world of different rivers. Thank you so Köszönjük much for your szépen time. az érdeklődést. So any question you can contact me or can talk to Mr. Shandor. Bármikor, bármilyen kérdésre direkt Markushoz is lehet fordulni. Also the presentation is with Mr. Shandor, so tehát megosztjuk a prezentációt, tehát mindenkinek el fogom küldeni, vagy Gábornak leadom, és akkor megosztjuk majd egy FTP oldalon. I want to bring one example of yesterday.
Tehát egy példát akar mondani a tegnap. We went to the last station where we have our sensor installed. Then I asked, because somebody used ADCB board, what's the value? Tehát az utolsó állomáson az M11-nél kérdeztem Markus, hogy mennyi volt a vízhozam, amit mértek. So 2.5 cubic meter per second. 2,5 köbméter per szekundum volt körülbelül a vízhozam, So we amit went mértünk. to the station, open, connect, started, and then we saw 2.4 cubic meter per second. Tehát kinyitottuk az állomást, és akkor 2,4 köbméter per szekundumot láttunk. Is okay, huh? 2.5, 2.4. But somebody said they closed the gate. Tehát igen, megmértük, és akkor valaki, tehát nyilván akkor lezárták már a szivattyút, vagy leállították. So we looked again, 2.3. Okay. Level 2.2. És néztük, tehát folyamatosan akkor néztük a vízmércét is, csökkent a vízállás is, és akkor hát nyilván a hozam is. From the information till we left, it went to 1.7. Tehát amikor elhagytuk az állomást, akkor már 1,7 köbméter per szekundum volt. So in half an hour, close to 1 cubic meter less. Tehát közel 1 köbméter per szekundummal lett kevesebb egy óra, vagy egy fél óra alatt. So you can see how important it is to measure 24/7 all the time. Because when you have a one-time measurement, it's now. Tehát, hogy mennyire fontos az állandó mérés, tehát, hogy a 24 órában mérés, és akkor hát ezek nem, hogy a pont akkori kitűzött mérés. Thank you. Markus, I have a question. How many people work in your company? How many people work in your company? 40. 40? And out of the 40s, 15 only doing R&D. So hardware, software, 15 people always only do R&D, everything. Tehát 40-en dolgoznak a cégnél, és 15 ember csak a fejlesztéssel foglalkozik, meg a So basically our one is developing of sensors and progressing. Our program is not doing distribution. We work with distributors around the world. We don't do ourselves. Tehát, hogy ezt nem maguk csinálják a műszerelosztást, vagy úgymond a forgalmazást, hanem ezt design, development, technical support is our job. Tehát, hogy a fejlesztés, technikai információk az ő feladatuk, tehát hozzájuk is lehet közvetlenül fordulni. Bocsánat. Pista kérdezné, csak nem meri azért tolmácsolni. Egy nálunk lévő folyó viszonylatban, amikor vándorol a sorban, ugye általában ezt oda teszik telepítéskor, ahol a legnagyobb a sebesség. Most amikor vándorol nálunk a sodorvonal, mert ugye meder is vándorol, akkor ezt hogyan kezeli le? Vagy többet kell letenni, és akkor átlagol? Azt nem tudom a sodorvonalat, azt fordítsd már le. So the question is when not the bed is moving, but actually the streamline is moving. So what does the equipment do? Or do you need to put like several equipment to detect this? Or that was the question. As long as it's in the focus, is fine. Amíg benne van a fókuszában ennek az eszköznek, akkor But now it's getting a little bit complex. Now we have, as an example, we have a river. Tehát van a vízfolyás. Then on the side we have overflow bed, for example. So the river go up, go up, go up, and then goes over the other side and also flows here. We have this option of having a master-slave sensor. So one master level velocity, up to 7 additional slave units velocity. How many? 7, up to 7 additional, so in total 8. They give all the data to the master does the calculation and outputs the discharge. Tehát létezik olyan, hogy egy központi elem,
és 7 alárendelt ugyanilyen szenzort be tudsz állítani mondjuk egy keresztelmény, vagy egy széles hullámtér, és nem mindig van vízmozgás az oldalcsatornákban, és akkor ezek ugye szolgáltatják ennek a központinak az adatot, és az összegzés úgy kapod meg. Jó lesz egy is meg. Igazából nem arra válaszolom, hogy kérdeztünk, mert ez a megoldás, ez a megoldás, amikor többet kell, és hetet lehet. So this one we have, if we have 2 beds, 3 beds. This one we have, if we have a big river in a curve, when the river moves in a curve. So the velocity distribution, depending on the water level, goes more to the left or less to the left. So we do more sensors there, velocity, but the mass is doing the calculation and you have one wire with the finished result. Tehát akkor ezzel a középső eszközzel határozzák meg, vagy hát a mellékműszerek azok csak a sebességet mérik, ahol van. So also in the software we developed special features. I don't want to go to details, but every river in the world is different. There's no river the same. Tehát minden vízfolyás más és más világon. So we've tried to find the best option, the best solution, the best configuration to make a good measurement. És akkor ezt próbálják a legjobb konfigurációkkal összehozni, ahogyan lehetséges. And we will always ask our customer, send a picture, send a short movie of the flow, and then we try to say, please do this, go there, or we do adjustment of the parameters. Tehát, hogy ezért mondják azt, hogy esetleg élőképet vagy videót küldjünk el a vízfolyásról, keresztmetszetet, és akkor pontosan meg tudják adni, akár próbára is. Tehát ezt említettek ebben. Thank you, everybody. If there's no question, but anytime contact me or contact Mr. Sanders. Oké, és köszönjük akkor a